Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy Baby Benz. A Mercedes még az 1970-es években vágott bele egy kisebb kompaktautó tervezésébe, ami végül a 82-es párizsi autószalonon a 190-es széria formájában mutatkozott meg. Gyári kódjuk szerint ők a W201-es modellek, és ők kapták a Baby Benz becenevet is, ami utal az autó kistermetére. Mindezek ellenére a Baby Benzek sikeres modelleknek számítottak, mivel 82 és 93 között több mint 1.875.000 példányt gyártottak belőle. A nálunk megszokott szériákon kívül készült belőle néhány egyedi piacra szánt modell is. Ilyen volt például a britek 190 LE variánsa, az ausztrálok 180E változata, illetve az amerikai piacra szánt 190E Limited Edition. Erőforrás tekintetében több változat is léteztek benzines és dízel modellek, illetve sor 4-es, sor 5-ös és sor 6-os változatok is. Külön érdekesség, hogy Cosworth motoros változatok is léteztek, amiket a rally versenyeken is előszeretettel használt a Mercedes. Ezt a 87-es példányt egy 2 literes 4 hengeres benzines erőforrással látták el, melynek a teljesítményén kicsit dob a K1 Jetronic gyári befecskendező. Megjelenése idején a Baby Benz a gyártó legkisebb modellje volt, több $100 millió öltek a fejlesztésébe. Itt talán nem is meglepő, vagy talán meglepő, hogy a legkisebb modell volt a legújabb és legkorszerűbb változat, aminek a műszaki megoldásait később a drágább modelleken is alkalmaztak. Váltó terén több lehetőség is létezett, voltak 4 és 5 fokozatú manuális váltósok, illetve 4 fokozatú automaták is. Ez például egy 4 fokozatú automatát kapott. Ez egy teljesen véletlen találkozás volt. Én mindig is csodáltam és szerettem a veterán autókat, de nem voltak ilyen jellegű indítatásaim, hogy most saját magam részére vásároljak egyet. És akkor eljött egy nap, ha jól emlékszem 2015-ben, amikor megláttam ezt az autót egy családi házudvarán porosodni, egy ilyen féltető alatt. És annyira megtetszett, ahogy onnan úgymond kitekintett az autó a féltető alól. Becsengettem és megkérdeztem az úriembert, hogy volna esetleg kedve megválni az autótól, mert látom, hogy kihasználatlan, és mondta, hogy természetesen 2 éve szeretné eladni. A többi veterán autójának kellene a hely. És akkor mondtam, hogy rendben, eljönnénk kipróbálni, vittünk bele egy akkumulátort, beindítottuk, kiálltunk vele, gyönyörűen járt a motorja, és gyakorlatilag ott fertőzött meg engem ez az egész veterános világ ezen az autón keresztül, és akkor utána következett ugye a hazaszállítás Magyarországra, és feltártuk az autó hibáit, mert az autónak nyilván voltak hibái. Itt nyilván szépészeti beavatkozások voltak szükségesek, kisebb lakatolási munkák, természetesen fényezés, gumialkatrészek cseréje, nyilván ami az elmúlt években elhanyagolásra került. Egy külső fényezés, tehát az ajtók, tehát innen az ablakkerettől lefelé körbe szépen újra lett fényezve, mert gyakorlatilag mindegyik elemen volt egy-egy apró kis sérülés. És megfogadtam az autófényezőmnek a javaslatát, aki azt mondta, hogy inkább fényezzük körbe, mert hogyha csak javítgatjuk, akkor az később meg fog látszani. Tehát úgymond kitérképesedik idővel.
és akkor én ezt nem bántam meg, ezt a döntést. A fényezéstől számítva most már idestova eltelt 6 év, és már készültem rá egy ideje, hogy ismét kapjon egy külső szépészeti beavatkozás, az mégpedig egy teljes polír, egy 4 lépcsős polír, amit egy nagyon jó barátom végzett el, és nyilván látható az eredménye. Gyönyörű gyári fényben pompázik az autó, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom. Ha esetleg bármely autókedvelő vagy veteránkedvelő szeretné, hogy ilyen gyári fényben pompázzon az autója, akkor bátran keresse fel Felni Dr. Gyöngyös. Ez egy 1987-es évjáratú autó, 1988. januárjában vette át az első tulajdonosa. Megtalálhatóak benne a elektromos antenna, 4 fokozatú automataváltó, szervókormány, ABS, toló és billenő tetőablak, illetve egy 2 literes soros 4 hengeres benzinmotor, a Bosch KE Jetronic befecskendező rendszerével. Minden évben több alkalommal járunk oldtimeres rendezvényre, ezek általában kimondott túraversenyek szoktak lenni, tájékozódási túraversenyek, és természetesen mindig van ott nézőközönség, akik mindig megcsodálják kívülről és belülről is egyaránt az autót. Ugye ezek az autók most már lassan elfogytak a magyar utakról, és nagyon ritkán lehet belőlük jó állapotút látni, és épp ezért oda jönnek az emberek, és megcsodálják, akár a városi forgalomban sokszor integetnek, dudálnak, és a forgalom résztvevői is szintén megcsodálják az autót, és ez egy remek érzés. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!